Jó reggelt kívánok, folytatjuk tovább a Mokkát egy nagyon fontos témával. Vasárnap tartották a Siketek világnapját. A Siketek és Nagyothallók Országos Szövetsége küldetésének tartja az infokommunikációs akadálymentesítést, vagyis, hogy a hallássérült emberek is hozzájussanak a közérdekű információkhoz. Vendégeim itt a stúdióban Falkus Zoltán és Szabó Zsanett, a Sinosz videóstúdió munkatársai, valamint itt van velük Zsanett kislányuk is, Tamara, és itt van velünk dr. Juhász Árpád, a TV2 tanácsadója, a beszélgetés pedig, akit mellettem ül, Havalda Zsófia tolmácsolja nekünk. Jó reggelt kívánok, köszönöm szépen mindenkinek, hogy elfogadták a meghívásunkat. Jó reggelt! Először is azt próbáljuk tisztázni, hogy Magyarországon hány siket és Nagyothalló él? Hát ezt nehéz meghatározni, mert ugye 2011-ben előtt ugye volt a népszámlálás, sokan nem vallották be nyilvánosan, hogy hallássérültek. Olyan kb. 9000 siket, és azért jóval több Nagyothalló van. Ugye a Nagyothallók között van, aki időskori hallássérült, tehát ők is benne vannak, de ugye azt lehet mondani, hogy siketek közül 9000, de azért az adatok hiányosak. Tulajdonképpen akkor csak a kifejezésből kiindulva mondhatjuk azt, hogy a siketek azok, akik nem hallanak egyáltalán semmit, a Nagyothallók nagyjából mondjuk értik a beszédet, a beszédhangokat. Igen, hallókészüléket is viselnek, nekik ugye segítsége a hallókészülék. A siketek nem hallanak semmit, ez igaz, de van olyan siket, akinek van hallásmaradványa. A Nagyothallók között kétféle enyhe és súlyos Nagyothallók lehetnek. Van, aki közülük használ hallókészüléket, van, aki nem. Igazából a hallásuk mértéke határozza meg azt, hogy igazából ők most Nagyothallók vagy siketek. Árpi bácsi, ugye téged azért hívtunk el a stúdióban, mert a TV2-nél ugye a különböző műsoroknak a feliratozása, az pont hozzá tartozik. Hány órányi műsort kell feliratozni naponta itt a csatornánál? Hát ebben a naptári évben napi 10 órát, plusz minden létező hírműsort, 6 és 24 óra között, de az éjszakai tényeket is feliratozzuk egyébként. Az kívül esik ugyan a 6-24 óra közötti idősávon. Ez egy óriási mennyiségű munka. Ugye a munkatársaink itt fölöttünk éppen egyébként azt is feliratozzák, amit mi most beszélünk, és ezt úgy kell elképzelni, hogy ők már nagyon korán ide reggel bejönnek, előkészülnek, a reggeli tényeket már annak az élő műsornak egyébként a már megszerkesztett elemeit sorban ugye elhelyezik a gépen, és ez így megy egész nap, és hát ugye a jövő év az egy óriási kihívás, mert a médiatörvény meghatározza, hogy jövőre az országos kereskedelmi tévéknek, valamint ugye a nagy közszolgálati televízióknak is, gyakorlatilag minden műsort feliratozni kell. Tehát már nem lehet különbséget tenni, hanem gyakorlatilag minden műsort feliratozva fognak látni a nézők. Hát a médiatörvény pontosan meghatározza azt a két kategóriát, amelyikben mindenképpen kötelező az úgynevezett minden. Azt azért tisztázzuk, hogy amikor feliratozásról beszélünk, akkor csak a tartalmat így összefogják, összesítik, és a legfontosabb információkat írnak föl, amit olvashatnak, vagy ilyenkor mindent szó szerint feliratozni kell? Ami előre elkészült, tehát például a filmek, vagy nagyobb volumenű gyártott műsorok, ott szó szerint, ott nincs eltérés, az 100%-ig le van írva. A tények esetében is, gyakorlatilag talán a műholdas kapcsolás kivételével mindent időben, teljesen pontosan, szöveghűen adunk vissza. Tamara, hány éves? Hány éves vagy? Mondjad, 4. 4 éves, és ugye, hogyha jól tudom, akkor ugye ez egy örökletes betegségről beszélünk. Igen. Igen, mi a párommal mindketten siketek vagyunk, ő is így született, én is így születtem, így igazából várható volt, hogy ő is örökölni fogja tőlünk. Tamarának mennyire nehéz, vagy mennyire könnyű az élete ebben a világban gyerekként? Hát ugye még kicsi, óvodába jár, neki igazából az anyanyelve a jelnyelv, és ezért inkább jelnyelven szeret kommunikálni, mint beszélni. Én azért szeretném, ha azért jobban beszélne is. De hát ez majd a jövő kérdése lesz, hogy az oktatás milyen lesz. Illetve mennyire tartják? Nagy álma, hogy bilingvális oktatásban vehessen részt. Tehát, hogy párhuzamosan jelnyelven is tanulja meg a tananyagot. Mennyire tartják kielégítőnek egyébként, ha már a műsorok feliratozásánál tartunk,
az, hogy a tévében azért egyre több olyan műsort láthatnak, amely feliratozva kerül adásba? Ugye 2009-ben elfogadták a jelnyelvi törvényt, abban ugye kimondták, hogy később ugye 24 órában kell majd feliratozni mindent, ugye ez ugye 2 évente egyre több óra számba van, ugye a százalékok egyre nőnek emiatt, és ugye később már kötelező lesz 24 órában teljesen. Most már egyre jobb, régen a minőség annyira nem volt, de most sokat fejlődött, egyre jobb minden. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltak. Árpi bácsi, nektek is jó munkát kívánok. Mi is köszönjük.